Ez itt a Witcher. Folytatjuk. Ugrafinak az embere. You cunt! Nem jó? Shut off, ass munch. Nem lehet ez a baj szétítni. Szegény városrakó. What is it, grey boy? Looking for adventure? Nézzük csak, hogy van-e még befejezetlen küldetésünk. Az nem kötsziget, igen, bajtások, hát ez az másodlagos. Sembiből jött volna, telébe szarom, majd megcsinálom. Túl magas szintűek. Szerintem mehet ezért. Folytathatjuk tovább a haverok begyűjtését. Szaromja Hajmárt nem érdekel. Novigrád. Beszéljünk Dijkstrával, mert úgyis helyben vagyunk, úgyis elküldünk a kurványánkba. Takarítjál. Kúrafi bohócai. Pillanat. Helyes. Oké, mehetünk tovább. Nem megyünk le, nem megyünk le, nem megyünk le. Inkább felmegyünk le. Azaz. Végre tovább tudunk haladni a kibaszott quest sorozattal. Egy picit már untam a mellékveszteket, már végre főquestet akartam csinálni, de mondom, van pár quest, amit előtte mindenféleképpen le akarok tudni. Mindenféleképpen nyomni akarom. És azt le is nyomtam, hál' égnek. What was it happened to Faltist again? Got a minute? I do. What do you want? Surprised to see you still dabbling in politics. It's quite simple, Geralt. I cannot be indifferent to Redania's fate. Call it patriotic concern. So it's concern that compels you to bump off Radovid? I think often of the country and its future. And the more I think, the clearer it becomes that as long as Radovid sits on the throne, Redania has no future. Ebbe az egyetértek Dijkstrával. Megnyeri a háborút, de úgy egy terrorállamot épít. Úgy, mint Orbán. Oh, my help. Very interesting. Csak sajnos Magyarországon nincsenek Dijkstrák, akik megállítsák a kurva narancspártot. It's a sure thing. Looking for people, resources, anything that'll help me repel them. The Wild Hunt? Don't tell me you believe that nonsense. Hardly nonsense. Got a taste of it. A painful taste. On my own skin. Sorry, Geralt, but I've my own pile of problems just now. I've not recovered my lost property. Your help, you might remember, left much to be desired. So I don't owe you shit. Igen, Dijkstra egy szarházi, hát ezt mindenki tudja. Öröm lesz megmártogatni a pengémet a beleibe. Biztos, hogy... Ebbe a sörözőbe akarnék nézni. Ilyet már voltam egy párszor. Welcome! Welcome! What have you got there? Fisztekje is van.
Mi ez? Eladható. Az a baj, hogy igazából nem szív bele, talán a Witcher 1-be beleszív a fisztekbe. Mondjuk egyet szeretnék venni, egy adag fisztekket. Így, nézzünk csak. De nem szív bele. Beleszívott a fisztekbe és le is feküdt aludni. My, who do my lovely eyes spy? Nyomkodom az ebetűt, de nem szedi be sajnos. Pedig ekkora lenne, hogy beflashelnek. Vagy legalább a részegségnek a izét alátették volna. Egybe simán lehetett szívni. Bár fölösleges a vajáknak, csak ez poém. Now, witches, Mr. Roach. they can't catch the pox. Isn't that right? Vernon Roach. Oi, Temeri gerilla. Ezt kirasztották, imádom trüsszenteni. It's true you kill kings. You and our commander. Geralt of Rivia, safe and sound. Could use your help at Kaer Morhen. Aim to take Ciri there. Wild Hunt's bound to appear soon after. You didn't turn your back on me when I was in need. It's only fair I do the same. Thanks. Venture to say your skills might prove invaluable. I'll consider whether to bring Vess. Either way, I'll see you at Kaer Morhen. Mit vesz magaddal? Jó van, hát a Csicska Hájmárnak segítek, nem tudom. Meg nem akartam. Óckodok attól a questtől. Ez a baj, hogy az egy nagy idő a baszás. Nézzük meg, hogy... Undvik. Segítenék, de nem látom. Hogy hol van Undvik. Nem látom bejelölve. Ez a kötsziget kb. Ajbarn. Gyerünk ide. The curse that held Uma proved hard to lift, but Yennefer and the Witchers managed to do it. The ugliest man alive revealed himself to be not man, but elf, and an elven sage at that. Avalach, for this was his name, was the elven mage who had helped Ciri flee the hunt. Clarice kéne segíteni mindenféleképp a trónra. Mert ő a Skeligének igazából a megmentője lesz. Hájmár igazából meg a... Kihez hasonlítsam inkább ez a vadállat, aki egy ilyen... bele viszi a legbrutálisabb, legvéresebb háborúba az egész népét, azt inkább szétkúratja a hazáját, mint hogy ő valami fel is adjon. Nézzük a küldetéseket. Szopkod ki a mellemet, szopkod ki a mellemet, te! Most miért nem engeded a küldetéseket? Mondd meg! Na, inventory, felszerelés, világtérkép, küldetések.
Az a baj, hogy azt... Nézzük meg, hogy... Szerintem hajózni kell. Igen. Fuck yourself. Igen, Undvikon lesz a izé is, tényleg a szélis cucc is. Ki van ezt találva, baszod? Ki van ezt találva? De a legjobb helyen vagyunk. A legjobb hely, legközelebb innen tudunk áthajózni. Fancy the ballad of Gudrud Rustbeard or the saga of the Frostman? Skelige. Well? What? Show me what you've got. Specialty goods alone. But I don't expect a tramp from the continent to know him from tripe. Ezzel a buzival már találkoztam. Adjunk el valamit. Ő csak fizethet nekünk. See ya. And thanks for the service. Really warm and kind. Látszik, hogy a vadbaromnál vagyunk. Lopjunk egy hajót. Csak megcsinálom. Nem lenne teljes a kibaszott Witcher kijátszásom, hogyha Hajmárt szarba hagynám. Tényleg a legutolsó csicskának segítettem, bazd meg. Olyanoknak segítettem, akik szájba szarást érdemelnének, bazd meg. Volt majd neki nem segítek, nem. Veressük neki, geci. Nem, nincs is messze. Innen abszolút nincs messze. Geralt bátyja kunyhója. Hácsi. Természetesen megiszunk egyet, mert miért ne tennénk. Ha majd erre jártunk, gold az mindig jó jön. Már kezdődik az időbaszás. Már kezdem. Hát ezt is egy kicsit, azt is egy kicsit, szoppá. Már is véreresre ültem a picsámat, bazd meg 5 óra Witcher játék után. Ez egy ilyen dolog.
Még folytólidér se volt a közelvette teljesen kort. Nem kellett szarrágóskodni. A sziréjjel megbasszuk a száját számszeríjjal, 29. szintet pedig elkészítettem a macskaíjjal. Ennél közelebb nem is kellett, nem is mehettem volna. Amióta witcherezek, ilyen gyorsan ezt az utat még sose jártam meg. Mindig ilyen 3000, meg 4000. Mindig a szigetek másik feléről kezdtem azért. De csak jobb az így, bazd meg, bazd meg. Legalább meg lesz a pont a izéhez. Cirihez. Bocsánat. Hát mondjuk azért kövessük le a partot. 85-80, oké, telik. Csak nem egy erőhely. Nem. Na oké. Álljunk meg vele. Már összebasztuk a hajónak az oldalát, ez zsenialitás. Zsenialitás van. Az ott egy szájba baszott útjelző tábla. Tessék, kap be a faszomat. Megvan a gyors utazópont. Ezért már megérte időn. Először azt hittem, hogy erőhely, de nem, jobb. Jobb, mint az erőhely. És még hajót is hagytam ott. Szirénecske. De jó volt ezeket szédbe baszni. Szirén hangszál, bassz meg. Na ezért nézzük meg, hogy itt mi van. Hátalán van fincsaság. Úcsunk be. Biztos, hogy van kincs, 1100, itt ne lenne. Olyan vértet fogok itt találni, hogy beszarok. Kulcs, tényleg. Szopkod ki a kurva anyádból az alvat gecit, akkor bazd meg. Nem is gecizek, visszasprintelek, nem kezdek itt el fel. Jaj! Geci! Ezt a rohadt kurva anyád ezt túlélni, ezt a rohadt mázdit, bazd meg.
Ezt kibaszott mázni volt. Én 1001-ből, egy lottó 5-ös, bassz meg. És hagyhatatok volna valami csónakot. Nem megyünk át. Azért mondom, hogyha volt ott jelzőtábla, akkor ott útnak is kell lenni. Tehát már... Ja igen, itt fogom találni, ezért most ide nem megyünk be, ezt majd visszafele kell felfedezni. Itt igen, mindig megszaladgáltattam magam. Ezt a tógeci tavat meg kell kerülni. Verjem a kurva anyádba. Verjünk a hó... Most már ússzál, bazd meg. Új, abút jelzőt találtunk meg, király. Signs of a battle. Igen, itt ezzel megy el az idő, hogy kibaszott sokat kell nyomot olvasni. Kurva nyomolvasással megy minden el. Giant chased them. They ran toward the caves. Hál' Istennek, mondom, nézze. Someone tripped and fell, but managed to get away. Blood. Lots of it. Igen, sok vér van, bazd meg. Need to find another way. Be a barlangba. Giant tried to get inside. Looks like he gave up. It's deep enough. Shouldn't hit bottom. Verjem az anyádba. Na, ez az. Mentés. Come on, come closer. Csicska vagy trollika? Must be that legendary forge. Need to look around for tools.
Na igen, inventory. Hát ha véletlenül bazza meg megtaláltam. Undvik. Blacksmithing tools, but ornamented. Gotta be the ones Joanna mentioned. Az, hogy véletlenül megtaláltam, basz meg, azt kurva. Én nem hittem volna, hogy ezt tényleg meg tudom csinálni. Igen. Ennek most kibaszottul örülök. De ez most kurva jó. Így vissza tudok ugrani velembe. Kurvásan vissza tudok ugrani velembe. A bárónak a kastélyába. Fuck yeah. The curse that held Uma proved hard to lift, but Yennefer and the Witchers managed to do it. The ugliest man alive revealed himself to be not man. Ezt a páncélkovács questet soha nem csináltam meg például. Avalach, for this was his name, was the elven mage who had helped Ciri flee the hunt, then hidden her away on the Isle of Mists. Amíg idéta előtti kólát benyomunk, azt annyi. Jaj, de jó lesz. 20 kilót ma is sikerült fogni, egy kis pihentetés jár azért. Valamennyi biztos visszamegy, de hát ez elkerülhetetlen. Az élet is szebb lett most, hogy azt a questet meg tudom csinálni. Végre valami olyanhoz jutok el, olyan dolgot tudok ebben csinálni, amit eddig még nem csináltam. Ez jó. De ez a quest ez vagy totálba kimaradt eddig, mind a 3 kijátszásnál. Hát egy durván majdnem, épp hogy ilyen 3-szor kijátszottuk. Fergus, te csicska. Went to Undvik a while ago. Found these. Well, goose kick me. These look like the real thing. Because they are. Look at the markings. Authentic. How did you get them? Wasn't easy, so I'm hoping for a good price on that armor of mine. Harman ep Grönekan, Lieutenant General of the 2nd Mounted Army. De megcsináltam. Erre emlékszem, hogy a Nilfgaardi buziat elkezdett Welcome to our humble establishment. A true honor to host one of such renown. I've heard the General's a connoisseur and collector of armor. This is true. And they call you a master of the craft. Kiderült, hogy a csaja mester. Igen, egyszer megcsináltam, de nagyon régen. I need a suit of armor, heavy, able to withstand piercing projectiles. Piercing projectiles? Oh, bolts, you mean? That ain't easy. Needs a special alloy, tempering. The new tools. We can do it. Stoke the fire, I'll ready the rest. Bold, your worker. You allow her much. You know how it is, General. Good help's hard to come by. We should go outside. There's business to discuss. It's always the same. I've had enough. Mi lesz az én páncélommal? Can't turn away a Nilfgaardian general, I get it. But I hope it doesn't mean you've forgotten about my armor. We haven't. Well, I haven't, and won't. Because I'll be the one to make it, understand? And the Nilfgaardian's armor, and every other suit he agrees to make.
So what's Fergus do? Horseshoes, nails, not much else he can do, seeing as he cocks up simple bungs. But in the end, they call him Master. No one'd ever think I could be a skilled armourer, a human and a woman to boot. A dwarven blacksmith. Igen, de Skeligei vagy bazd meg. Ez a Skeligei van a jó kovács, mint ezért tör. If that's the case, stand your ground. Don't let him treat you like this. I won't. Not anymore. He can craft the Nilfgaardian's armour himself. I'll make another suit, and we'll see which one's better. I need but one thing I can't get on my own. Would you help me? Depends what it is. To finish the armour, I'll need to harden it, quench it in a bath. Oil's what we usually use, but I want to use acid. Kikimoors and Archgriffins spit acid. Archgriffins? Draconic griffins, you mean? Baron's men came by a few days back, said they'd seen one north of Crow's Perch. It had killed some folk out there. Bound to be a notice posted for the Griffin anyway. Could kill two beasts with one stone. Fine, I'll see what I can do. Bring me the acid and I'll prove I'm better than Fergus. And I'll craft armour for you, lots of it. The kind no other armourer can. Vagy a Witcher felszerelések sokkal jobbak. Akármilyen szuper Skellige páncélt csinálsz, bazd meg. Nincs is messze. Hát egy pici kitérő, a kurva anyját, de nem baj, de ugyanoda vissza tudok menni. Mert ott, amit felfedeztem a falut, pont ott van a tábla. Tehát ugyanonnan tudom folytatni a questet, ahol előbb abba hagytam. Csak ugyebár ez már régebbi quest. Ez egy kicsit előnyt élvez. Meg hát most lesz egy speckó páncél, amit kurvára nem fogok használni, mert ami rajta van, az is jobb. Biztosra veszem. Vagy nem? Akkor rábasztom. De baszhatom, hogy hiába van egy jó vértem, ha nincsen hozzá készlet, nincs hozzá kesztyű, nincs hozzá lábas, meg ilyenek. Megbaszhatom vele az anyámat, az a baj. Segből szájba. Hát így látszik, hogy a macska kard már nem az az egységes zöld tokja van neki. Még ez viszont még szörnyű, hogy nem fejeztem be itt a lóversenyt. Szar volt neked most. Mint a kurva anyádba, bazzon. Paci, menjünk a picsába. Come on. Mondjuk szörnytoll az jója. Ugyebár griff páncélhoz kellett a griff madárból alkatrészek. Úgyhogy ez nem árt, ha minél többet ölünk. Remélem hatékonyabb, még hatékonyabb griff páncél az lesz. Kurvára szeretném. Az a régieket nem szabad, egyetlen egy Witcher páncél sem szabad eladni, mert minden egyes elkészült páncél az izének a alkotó eleme. Tehát a régi páncélt építi bele. A hand, that's it. Archgriffins had a veritable feast. Archgriffin feather. Must have lost it when taking off. Hopefully its nest is nearby. Ez az. Bizony, hogy közel van. Ott van a kibaszott dombon.
És leszállítottalak, te geci szállj. Allahu Akbar. Takarodj, ez a rögtön, ez arra víz, abba persze rád kötnek, tehát ez egy csicska egy föld, ez a Spakovski. Vicserje, az biztos. Na végre, menet közben bírtam vágni legalább egyet, de azért. Már a kurva kardot, szerencsétlen. Kibaszott vadkutyát, hogy levágtam a lóról, bazd meg. Ezt ketté basztam a gecibe, kirohadt a kurva anyjába. Need a swift kick in the arse. Kicking in the arse. Tehát nem fogsz itt kikkelni a picsám, te. Ezt a kevés vagy. Zsidakabra, geci. Let's drink for its nearly night. I ever have a son? A kisgyereket ma megszokásból lököm fel. Give me the toy. Tails, we clean the shit out of the state. Fészkel, te csicska, dolgozza. Takarodjál kapálni, fasztopó jobbágy. What are you looking at? Stop bothering us poor folk. You're back? So? Got the acid? Mm-hmm. Use it carefully. It's about as caustic as things come. I know. It's burned many a man where I come from. Armour's ready. Now for the last touch. We'll soon see who's better, Fergus or me. Geralt, it's done. Looks very professional. Welcome, General. Armour's all ready. Came out splendid, if I do say so myself. Tű, geci. Rather coarse. I trust the appearance does not reflect the quality. General, I've also made a suit, if you please. What is the meaning of this? General Joanna's the master artisan, not Fergus. She crafted this armor to prove it. For God's sake, Joanna! What do you think you're doing? Temeria remains a wild land, it seems. Insubordination of this kind is not something we Nilfgaardians allow. If I may, General, I am Fergus's subordinate in appearance alone. It's what we agreed, as few would ever believe a woman to be a better armourer than a dwarf. You are right. I, for one, do not think it possible. But you are confident in your abilities. Let us put them to the test. Not on dummies, in live combat. Oh, quite a crowd.
You there. Put on this armor. I'm just here to show my horse. Mine is not a request. General, I crafted this armor for a man. It can't fit me properly. Then find another to wear it. Geralt, will you help? Fine. Hope I won't regret this. Don your armor, both. I will await outside. Ilyen szar meglopatkoltatja lovát, ez egy kilövén Nilfgaardi csicska van. I just came here to show my horse. Jó, még számszeríjjal, bazd meg. Gratulálok, szép volt. Does this look to you like armor that stops bolts? Compensate the man. Now, let us see what this other suit is worth. Balfasz. Gonna live? Aye. But this armor's rubbish. Stand. I wish to see the armor. Not even a dent. I am not easily impressed, but I must admit you have succeeded, my dear. Where to, dwarf? You must hear this. The forge is now Miss Joanna's. She will also assume all Nilfgaardian army requisitions. Is that clear? Aye, as day. Your pay for the armor. I will send a man to collect it. I'll be going too, methinks. Just get my things. Wait. We needn't part ways, Fergus. You've been a good helper. We could go on that way. But without the lie. We did make quite the pair. Well then, Yeah. go stoke the fire. We've got a customer. He needs armor fit for a witcher. You weren't certain the armor would protect you. Admit it. Mindig hittem benne. Master craftsmanship's something I trust in, something I strive for myself. Wouldn't have asked for legendary tools from Undvik and Archgriffin Acid if you didn't know what you were doing. Thank you for trusting me. Give us a few days and your armor will be ready. Come on, let me help you get out of that. Ennyi? Na már 2 kovácsot oldottam fel a királyság. Hatori is. Fergus. Nézzük csak meg. Freya harcosainak vértje. Ezt a Nilfgaardi páncélt is megvenném, bazd meg. Geralt, Volt is egy időben egy olyanom. What are you selling? What's good? Na nézzük csak. Tárgykészítés. Nézzük meg, hogy mit. Hatékonyabb griff csizma. Az már van. Griffkesztyű. Végre! Hatékonyabb griffkesztyű. És a kurva anyádat porrászúzott szörszövet. Griffpáncél. Hatékonyabb Impera dandár. Hát azt mi nem csinálhatjuk meg.
Az Imperadandárt, azt mondjuk, azt lemásoljuk. Macska páncélt is. Nilfgaardi örvért. Imperadandár. Az jobb. Először is nézzük meg, hogy Imperadandár vértezethez mi kell. 5 darab a bőr, Cserzede Draconia. 5 darab bőr. Az a baj, nagyon véges az izéje neki. Cserzede Draconia. Így. Tárgykészítés. Imperadandár. Mi is ez? Dimetérium lemez. Nem biztos, hogy lesz. Meteorezus lemez. Sötét vaslemez, ezüstlemez, acéllemez, sötét acéllemez. Sötét vas. A szoppengáli. Nem tud, Imperadandár vízét nem tudjuk megcsináltatni. Ez nem is fontos. Griff páncél, jól van. De mondjuk kell a izéhez, most mondom az ing, a bolthoz. Igen. Ja, macska kesztyű már van, bazd meg. Szar, macska páncél. Hatékonyabb macska páncél kell majd. Griffnadrág. Hatékonyabb griffn. Hatékonyabb macskanadrág. Így bácsz meg a bőrök, amit el fog menni. Hatékonyabb macskanadrág. Hát igen. Az egy ilyen buli. Take care now. Na nézzük, hogy 120, 125, hát most nézd meg, ez az újatlan fos, ez nem tetszik. Marad ez, 37 páncél, ezért macska kesztyű sokkal brutálisabban néz ki. Így. Mi is ez? Griff kesztyű, orgyilkos kesztyű, macska páncél, 43-as, 45-ös, hát azért mit így mondjak, ez egy faszályosabb. Ja, még csak 25. szintű vagyok. Egyezét eladunk. Geralt! Hussolj, kész van a páncélom. My armor coming along all right? Almost there, but I need a little more time. I'd rather not deliver something unfinished, or worse yet, botched. Right, got it. See you. Geralt! Hussolj. Raktár. What do you sell? Így.
6-os jégveled. Na, csinálj. Take care now. Sikerült elkurményten rakat időt. Küldetések. Jól van, aki várj egy napot. Na jó, várunk egy napot. Inventory. Akkor most már befejezzük, bazd meg. Gecire vártam. Geralt! My armor coming along all right? It's ready. I've reinforced the joints and bathed it in acid, as my clan's tradition demands. Thanks. How much do I owe you? Oh, please. I'd not be here if it weren't for you. It's a gift, in thanks for what you did. Zöld haja van a Take csajnak it, most még. and may it serve you well. Thanks. De driád. And you take care. Boszorkányvadászpáncél. Na. Itt elméted van a faszodat, de azért nézzük meg, hogy milyen. 166-os. Erekje. Csak nem szar, egész jó. Na kurva, úgy állunk, hogy ne adjuk el. Sőt, én azt mondom neked őszintén, van elrakva egy bosszi páncél, azt el is adom. És kirakom ezt, hogy ne izé összekavarjam a kettőt. Nagyon rosszat, mert képes vagyok, hogy eladom a jót és megtartom a rosszat. Tehát a kinézetre ugyanaz. Ugye várjuk is. Fuk, anyád. Itt is van egy menedék. Menedékből pedig kiszedjük. Látod, nem mindegy. Van még boszorkány páncélunk. Könnyítünk. Terhem. Mentés. Jó. Think they're scabies. Oh! Annyira ijesztő, hogy fel fogom lökni. Cloud must have burst. Tényleg elakadtál, te fasz. Come on, Roach. Kurva volt az anyád, meg kurvának született. Fergus bátyja. Oi, Geralt! Eladtam már megint a kardot, bassz meg. Ez undorító. Hát is itt buktam. Kész. Buktam. Kész. Így nem nyertem pénzt, hanem buktam, mert véletlenül rányomtam a space-re. És azonnal kijelölt ez a szarház. Na, ez egy kurva nagy hiba a játékban. Ezüstkard 323, 312. Nem szabad visszavásni, 5-szörösét bukom el a pénznek. És a sziszenést hallottam meg, bazd meg. Észre se vettem, hogy ott volt a hüvelykújjam a kurva space gomba. Ez bazd meg... Ezt a designert, amelyik így csinálta a CD Projekt Red, jó tökörrugdosnám a célossal, bazd meg. Beszarjon, behúgyozzon. Ez egy nagy cigányság volt így.
The curse that held Uma proved hard to lift, but Yennefer and the Witchers managed to do it. The ugliest man alive revealed himself to be not man, but elf, and an elven sage at that. Avalok, for this was his name, was the elven mage who had helped Ciri flee the hunt, then hidden her away on the Isle of Mists. Hogy jó lesz majd. De még sem megyünk bebaszni. Inkább vovozok. Mint a jófajta kocka fasz. Semmiből jött torony. Undvik ura. Éhi. Az a balfasz. Split her in two. Várjál csak, nem itt lesz ezé. Éhinek támadása. Oh yeah. Én ide be akarok jönni, mert ez itt menü. Menü ez a barlang. Igen. Be lehet jutni. Na. Ez egy ilyen buzeráns. Én el szoktam tévedgetni amúgy mindig. Nem kell ide kulcs, csak árda. Az ablakon. Fasz, lopjad le. Óriási érés kamrája. Giant's Pantry. Recruited quite a few men. No Hjalmar here, though. Kibaszott Éhi. Kibaszott Éhinek. Gyere a kurva anyádat. What now, you piece of filth? Ez így a király. Keresd meg Hajmárt. Meg is keresem, bazd meg, csak összehagy. Nézzek már szét. A faszomnak veleni hosszú kard, bazd meg. Jó, szar minőségű kardjaitokkal elmentek a kurva anyátokba. Gyémán, bazd meg.
Lots of old tracks. Giant must have come through here often. Igen, de egyelőre még ide bent kell nyomot keresnünk, úgy tűnik. Show me a pantry and I'll show you the mice. Hullagyár. Nagyon nem kéne oda leesni. Orenek. Kövessük az óriást. Más ötletem nincs. Szerintem itt meg lesz majd fájtolnak valami köcsög gecivel. Need to find another way. Nem feltétlenül. Ez az. Feljött itt, ugye? Felmászott. És ahogy itt az óriásnak az bungia. Csak még háj már nincs meg. Az óriás jó fele jött. Csak nekem át kéne mennem. Ide. Ez az. Elkaptam időbe az kiszögelést. Szakadékban nem kellett volna beesni. De jó helyre jöttem. Hát egy emberes sajnos éhen fog dögleni, vagy megfőzik a trollok. Repülő kurvái. Thanks, White One. If not for you, that might have taken me much longer. And I need to see Leif. The bitch has nearly ripped his innards out. And we two are all that's left of my crew. Ez egy balfasz király lesz egyébként. All right. You might not have heard. I'm Hjalmar on Crete. And I'll never forget you helping me in a time of need. Geralt of Rivia. The Geralt of Rivia? Like in the ballad about the sorceress and the witcher. You're still alive. Looks like it. Right? Well, forgive me. Just thought that all happened long ago. My dad used to tell me stories of your adventures. So, what are you doing on Unvik? Ki akarok baszni Skeligével, akkor Hjalmart kell királynak tenni. Your father sent me. He needs you on Ard Skellig. Impossible. Dad knows I'll not return till I kill the giant. Situation's changed. The fate of all Skellige will be decided on Ard Skellig. They're getting ready to choose a new king.
The fate of Skelige is being decided here. If I accomplish this deed, it'll mean the gods have chosen me to rule. The other claimants are already waiting at Caer Trolda. Seems I must hurry then. Time to face the giant. Coming with? We should see to your friend. Right. His wounds need tending. Not what I meant. He's dead. What? Nah, he's just unconscious. Lost a bit of blood, you know? He's dead. Trust me. Swore he'd sink his blade into the giant's heart. Swore it on the bones of his ancestors. Let's go. Gyerünk a gecibe. Hát a haverodat megfőzik a trollok, úgy tűnik. Buxa hajfül. Tehát ez érdekes. Hurry now! Pick up the pace! Just like Krach. Huh. I'm telling you, plow an enormous horse son he is. So I heard. Can't believe I finally got the bastard. Haven't gotten him yet. Igen, mert lesz egy ember, aki tüzsbe főznek, de kurvára nincs kedvem elmenni megkeresni, bazd meg. Én azt tart tovább, mint az egész quest össze-vissza az elejétől a végéig. Geralt, help me smash that! We're sure to reach the giant's cave this way. Getting colder. Gotta be close. Careful now. One odd step and you can wake him. Nem szabad a hóra lépni. Egyszer megpróbálom ki, megmentem ezt a faszt, elbaszom, akkor megdöntök lesz. Wait. Akkor puki lesz az arcára. The loon. For good reason too. Best he stay in there till we finish with the giant. What? You out of your bloody mind, Uncrate? I thought he was your comrade. He is. Which is how I know what he's like to do. Let's free him. Giant's pretty big, looks pretty mean. We could use an extra blade. Even one swung by a madman? I heard that, Uncrate. Let me out right now. Wait here. I'll look for the key. Picit rálépsz a hóra, már rábasztunk. No closer, he's mine! Hey, let me out, quick! Hoppá, hoppá. Nagyon meleg. Rálépek a hóra, megdöklik a gyerek. Thanks, brother. I'll remember that. Let's get out of here. Right. Just as soon as I kill him. Tényleg balfasz egyébként. Amúgy azért jöttük, hogy megjöjjük ezt a faszt. Hajó horoggal, úgy az igazi.
Jaj, bazd. Ezért haj már belezte ki az. I knew we'd best him. Skelige, you daft bastard. Így arcát nem dolgozták ki valamit. Where are the others? Thanks for your help, White Wolf. Geralt the Giant Slayer. I'll make sure the Skald said it in song. Így van. Hjalmar the Giant Slayer sounds better. It was your venture. You deserve the glory. Believe you're right. Let's get out of here. Faszom néz körül. Let's go. Gonna head back to Skelige? Aye. After all, I'm to be crowned. I killed a giant, won back Undvik, and lost my entire crew. Who else has put forth a claim? Blue Boy Lugos, surely, and Ottrig, Svanriga. And Ceres. Ceres? Me sis? But she's... She sailed off to Speakerog. Alone. Alone? What on earth was she thinking? Someone ought to sail after her. Stop this foolishness. She's back already. What's more, she was successful. Oh. She always liked competing with me. I've always won in the end so far, though. Well, time I was Azért on volt me way. kisebbségi komplexus. So long, Geralt. Thanks for your help. So long on Crate. Na hát ezt még megcsináljuk. Ah, Geralt. How are things? Így van. The Wild Hunt's preparing to attack Kaer Morhen. Could use your help. Rates at the gate of your Witcher's stronghold. You're a friend of the clan. I cannot refuse you. What's more, no one Crate's ever stood in battle such a foe. Just as soon as I secure the crown, I'll set out and fight there at your side. Kinda hoping you'd come with me now. I must consider what befits a king. If I leave now, the clan will see it as flight, think me a coward. I've got to win the crown first. Megoldjuk. Viszont megtisztítottuk a szigetet, ami kurva jó. Meg 2 izét is szereztem. Káltról, de azt hiszem. Bizony. Az öröklődést meg kell még csinálni. Ha nem segítek be, akkor az ének a fia nyer, ami szintén igazából kurva jó király lenne, gyerek. Küldetések. Királyhúzást. Uncrate. Master Geralt, a guard spotted you from the tower. They sent me to open the gate. Igen, Lugost még ki kell Is that nyírnom, famous tehát Skellige ez... hospitality? Me. 'Tis tradition. After the feast, the Jarls will choose the king, so the doors must remain closed. Le kell buktatnom a Only the ribancot. sons and daughters of Skelige may stay in the castle. Claricnek segítek inkább.
Krach make an exception just for me? All know what you did for Saracen Hjalmar. Today, you're one of us. Come. Krakow waits. How's the mood in there? Calm. Too calm. How's that? We've an adage here at Skelige. At a good feast, mead and blood flow in equal measure. Surely you consider this barbaric on the continent, no? Not sure. Sounds preferable to dull banquets garnished with court intrigue. Az a baj, intrika itt is lesz. Jófajta cigány intrika. Attól az északiak sem mentesek. And I'd expect you to support me, not pinch my allies. If an uncrates to wear the crown, it should be you, because you've got fur growing on your chin, that it? Show some of your own, and the Jarls just might listen to you. Want your mug smacked? Remember, I was left standing last time we crossed fists. Yeah? So you'll fight the Vilcards with me? Wonder who'll do better, you or Hjalmar the Giant Slayer? Oh, stop your shite boasting! Cerys! Hey! Ah, damn it! Damn it. Azt elbasztad. Bad way to play it out. Think I don't know that? But you saw her, she's so... Stubborn, fierce, mule-headed, refuses to listen to anyone. Exactly! Yeah. True, Arnvald. Me and Cerys. Well, they're twins in that Csak regard. Stannisnek több esze van. Kb. 100 ponttal magasabb az IQ-ja nálad. Na mindegy. Don't see Krach. He talking to the Jarls? No, went to his chambers. To prepare your promised reward, no doubt. If you've a spell witcher, perhaps you'd fancy some fisticuffs with the Vilcarls. Loosen up your joints after your journey. Egyébként a Hjalmaros quest az hangulatosabb, akkor medve embereket kell szétbaszni, az kibaszott jó. Vérmedvéket szétverni a köllel, meg ilyenek. Csak hát sajnos akkor ő lesz a király. Ezt a questet is ki kell hagyni. This is a terrible cross. Got me eye on you. We're like the eternal horse. Verekedés? Az jó. Medve... Oh, ezek a vérmedvék amúgy. Hjalmar, can you? Király. Fókaszar! Még ezek a vérmedvék amúgy. Igen. Hát már figyelj csak! Take a look! Still got all my teeth? Most of them did quite a number on you. Why are you laughing? They'd have trashed you too. Doubt it. That's so. Care to wager on it? Drop any one of the Vilcarls, and I'll give you my sword. End up like me, you part with yours. Majd csináltatok másokat. Vilcarls, who are they? These wild men. Live in the hills. Shepherds then? Aye, without the sheep. They live off killing, eat only what they hunt, and they fight like no one else. You're on. Start wrapping that sword for me. Don't sell your fish till they're in the boat, Wolf. Farkas macit ver most. Heard you're taking on challengers in fistfights. Challengers? Ah, nay. Ain't none a challenge to us. We're here to hit. Hit till our fists are red with blood. Let's do this. Gladly. Oh, how long you gonna make me wait? Uzi gyerek, mi van? Te faszapó. Nagyot kapsz, te maci geci. Széttérdeltem az arcát, bazd meg. You heck good. Hard. Add a kardot, csicska gyerek. Oh, what a fight. Smacked his gob so hard it's a wonder his brain didn't fly out of his ears. Well, lost the wager. Ezt a questet se ismertem a spectacle I don't even mind. Here, may it serve you well.
Majd acélkardja, nézzük meg. 2.35. Majdnem. Nem rossz egyébként. Még mindig van itt quest. Még mindig van itt quest. Heard you're taking on challengers in fistfights. Challengers? Ah, nay. Ain't none a challenge to us. We're here to hit. Hit till our fists are red with blood. Még egy menetet. Let's do this. Gladly. Fuck! Tear him apart! Not your lucky day. Hát ez nem. Megint elvertem, király. You hit good. Hard. Hard. Rajta. Következő. Just warming up. Well, what are you waiting for? Go call the next one. Ez cigánykodásba az meg. Kill, maim, destroy! Damn. No. Coming to get ya. Szóval a faszomat lefele. Besorított ez a geci. Ezt még elverjük azt. Hú, már nem kell sok. Baszki, baszki, baszki! Picsába. You fell so quick I didn't even have the time to warm up. Arra hadt anyádat, egy pofon kellett volna már csak. Na várja. Hogy rohadjatok meg. Mindjárt, várja, mindjárt. Fight or get out of my sight, foreigner. Let's do this. Gladly. Szánszok ezt a fasz kivernem még innen. You'll beg for death. Tear him apart. Kicsi a hely, az a baj. Come on, come closer. Akkor nagyot bever, akkor kell bim bam bum. Damn it. Mega masha ye. Tear him apart. Hű. Te buzikkal verekszek egész nap, You hit good. Hard. Just warming up. Well, what are you waiting for? Go call the next one. Na ezzel vigyázzunk a dagadt gyerekkel. Come on, come closer. Maim, destroy. Most jó elkaptam az előbb. A csába, de gyors. Hát... Basz, blokkoljál a geci, hát... 18, az szinte szét kell szednem a gecibe. Come on. Ez hihetetlen. Coming to get ya.
Geci, blokkolj! Damn. Kill! Maim! Destroy! Vanyát, basszájba, hát... Jó, hát de gecibe, szarom. Csalnak, bassz. Ögölj meg a faszomba az anyádat. Beautifully wrought. Where these Who's the courage to fight the eternal fire? More silver there than Csal ez a geci, bazd meg. So on the continent they raise temples. Abban szétbaszom kardol, geci, basz kész. Greetings, Berna. Feast not to your liking? This is no feast. It's a farmer's market, where votes are bought and sold like sheepskins. Leaving Kertrolda? Tomorrow at daybreak. Enjoy yourself, Master Geralt. May I? You must even. Come. I've been waiting for you. So, feast to your liking. Lehet, hogy de bírnám Any verni, better nincs than your kedvem szarakodni. continental balls? Definitely more to drink. Ah, there is. Rolled all of it out of my cellars. Double meads, triple, Cintrian plum brandy, a Hackamum spirit that burns the mouth like boiling water. Clan on Crate knows the meaning of hospitality. Promised me a reward for helping your children. And I aim to keep my word. Here, this bauble's been in the family for generations. I give it to you for helping ensure the line endures. Wicked card, geci. Beautiful craftsmanship. Thanks. Faszom ki van, már tonna kardon van, bazd. Hear that? Damn it! Hjalmar's probably started another row. That's not Hjalmar. Let's go. Na gyerünk, basszuk szét a macikat. Belezés. Na mi van már ezével, nem vagy ilyen... Witcherek igazából kardban erősek, te csicska geci, most már nem vagy olyan nagy pofájú, te dagad szar, itt vagy egy. And? Szóval a Hjalmarnak nem maradt kardja. Cloth! Give me some cloth! Gotta stop the bleeding! Quick! Da. Da. Ja. Take my cloak. Hold on, son. You'll pull through. A shark grabbed my leg once. Albion! He's dead. Crack! Where'd those bears come from, huh? Answer! Now! Ezt olyan, mint a Varg Viker lesz a búzumból, bazd. Stow your blade, pup, or crack Az is ilyen öregen ugyanígy néz ki. You insult me, Lugas, and now you threaten my son. I will not stand for this. Then come here. Come on! Put you down like a rabid dog. Calm down. Calm down. Enough blood's been spilt. Someone brought these beasts here to murder our sons and brothers. We cannot restore their lives. But we can. We must avenge them.
This burden falls upon the host and his offspring. Széthasították a fejét, mint a Find the szart. guilty on Crete. Find and kill them. Else your clan will be cursed for 100 generations to come. Damn it. Things have sure gotten messy. That's putting it mildly. We've clues to examine, things to consider. We must find out how this came to be, elsewise we... We've no time for that. I know where to find the guilty. Wait! Are you mad? You're gonna kill folk before you learn what happened? Learn all you want. Meantime, I'll go wash the shame off our clan. Hey, the Jarls aren't listening anymore. Stop playing the hero and think for a second. Our honor's at stake, sis. That can't wait. Are you listening to me? Someone let those bears in. We must know who, and the answer lies somewhere in this room. You're right, Ceres. I'll help you. Thanks. Fine. See you when I return with the traitors' heads. I'll stay here. Someone must see to everything. Summon the healer, hand the fallen over to their families. Wolf, I thank you. Ever see anything like that? No, and I hope I never will again. Where'd the bears come from? We were all laughing, eating, drinking. Suddenly, a massacre. Torrents of blood on the walls. Talking won't help anything. Let's look around. Let me know what you find. I'll speak to the others. Maybe someone saw more than I did. Pull yourself Fang marks, claw marks, broken bones. Hard to say what exactly killed him. The gates were shut. Ezek egy macit. All right. What do we have here? Bear's head, but the tongue's short, like a human's. Mouth smells of honey liqueur. Mead. And something else. Something earthy. Bears like honey. Before it's fermented. Strange. Something under the fur. A tattoo. Tetoválás. Shape of a bear paw. Old scar. Ővelük Looks like it verekedtem was az sutured. Half man, half bear. Something like a lycanthrope. No full moon, so something else caused the transformation. Maybe something he ate or drank. Mead. Mead with an earthy aroma. Need to check the horns, tankards, and bowls. All the horns are empty. Aldrich. Shit, no more than a kid. Ez a kurva anyját megint ez a rohadjon meg a fajtád. Várjál csak. Nem állította le, jó van, oké. Nem csak ez a buzézé bele ugatott itt a... Tudod, vette áját. Earthy scent from the bear's maw. Something towards mushrooms. Bowls empty, but the scent's in the air. Coming from... somewhere else in this room. Here. Mead spiked with some kind of mushroom. And... human blood. Ceres, come here. A guard saw what happened. Those weren't bears. They were... Men who transform into bears. Uh-huh. Berserkers.
Think I know what caused them to transform. The mead they drank. Smell this. Mead spiked with blood. And something else. Thinking it could be a mushroom, but I don't recognize the type. Hjort might help us. Few druids know herbs better. Can't hurt to try. Slaris tudja is, hogy merre van. The druid. A disgrace. The camp we've not seen since the Red funeral. Fewer died then. Freyr, our mother, may the sea swallow the traitors. Freyr, our lady. Mind if I interrupt? What is it? Someone spiked one of the mead barrels with blood and something else. An herb or a mushroom. Sarah said... Give me the horn. I know the smell. A mushroom. Mardrome. Mardrome. Never heard of it. You have another name for it on the continent. Psilocybe, I believe. All right. Peasants eat it to soothe pain. Udalric tried it too, but only a few times. In larger doses, the mushroom causes visions, nightmares. Yes, the last thing Udalric needed more of. Thanks for your help. Blood and mardrome. The taste of human flesh and a substance that triggers visions. That well could have caused the rage. Maybe even the transformation. Maybe. Hard to believe someone spiked the mead here in the hall, though, in front of all those witnesses. You're right. I helped prepare for the feast. I'd have noticed. It might have happened before they brought the drink upstairs. In the cellars, maybe. Come on, we could find some clues there. Clarissa mindig jó, fasz a kis nyomozgató questek vannak. Hajmarral, meg ilyen kis grindolós. We must find the traitors quickly. Elsewise the warriors will take matters into their own hands. Castle's abuzz already. Think they'd attack Croc openly? My father or each other. All in the finest Skelige tradition. Haven't had a good civil war in ages. De Krakton kívül az összes hiány itt való buzerásban. Knew there'd be trouble. It was all too calm. Funny. Arnvold said the same. For a feast to be any good, mead's gotta flow, but so does blood. I'd say he got his wish. Álljunk neki így a dolgoknak. I really hope Hjalmar's doing something useful, not just looking for a fight. Relax. Your brother's impetuous, not stupid. Na, Ribbons, gyere már. De rossz helyre mentem. We keep the poison at the cellar's other end, down below. Come, I'll show you. Vizsgáld át a pincét. The stench! Is that vodka? Mahakaman spirit. Someone ruined several barrels of the finest. Na várjál, ácsi, mentés előttem egy szopóroller lesz. Teller baszni. Szükségünk lesz az árdra is, én. Right behind you. That's a relief. Blood and mushrooms. Think we can find out where this barrel came from? Looks different. What the? Molotov cocktail. Shit. The spirit! There's another exit behind the barrels, but they're too heavy. We'll never move them. Don't intend to. Quick. Jó vagy van itt egy én. Jár, az. Mondtam én azt, hogy kell itt a... kell az árd. We might have been burned alive. Somebody's damn desperate to bring our investigation. Ácsi. Most tudtuk el a pontokat, geci. Quick end.
Oh, it's a secret magic. One rarely A place of power. When Hjalmar and I were little, we'd play here. Once... bygone days. Pofázott Gladys, aztán meg baszva. Na hát itt az ideje, hogy aktív pajzsra is tegyünk. De igen. Ez nem tudom, hogy Hjalmarnál van ez az. Eddig egyszer vagy kétszer csináltam meg ezt a questot. When I get my hands on that pyromaniac. Let's think. They had to use the entrance we used. Maybe they left some prints behind. Maybe. When the door slammed shut and the fire broke out, did you hear a bottle shatter too? No, but I've no witcher senses at my disposal. You must hear the hair growing on my head. I try not to eavesdrop. Anyway, entrance is worth checking. Come on. Come on, come on, come on. Tiamat máma van a kurva életbe. Meg Icedurf is. Leszarom. Azon volt, Tiamaton még nem voltam, Icedurf is sajnálom. Azon voltam mondjuk. Someone walked through the mead. Na, nézzük csak el. Egy szeszt. Could you ask for clearer prints? Sticky from the mead. Must have felt his clothing rip, but was in a hurry. What's this? Piece of cloth. No, it can't be. Fucking marathon. Arnvald's tunic. Only he wears this kind. Sure about that? Saw him in the main hall with the servants. Let's go. Go. Gyere, bazd meg. Gyerünk, Rima, menjünk. Ez a vicc, hogy... Ja, most... It's him! Grab a horse, we'll chase him down. Túl kell érni. Arnvald! Stop, damn it! Doubt he'll listen. When I get my hands on him. Ja, meg lesz a csicska. You don't stand a chance. We'll see about that! Ha! Got him! Hogy lebaszta valóról. Why'd you betray them? Talk or I'll finish what I started. No uncreate should ever sit on Skelige's throne. I know you better than others do. You're hot-headed, irresponsible. Skelige needs stability, a strong king. Not the kind a band of drunken jarls will choose. Curious. Never heard you voice that idea. But I do know one who never stops saying it. It's Berna Bran, isn't it? You were never a good liar, Arnvald. We need proof. Your word against Berna's, that's not enough. Arnvald, help us. And I'll ask my dad to grant you an honorable death. I'll insist. I've letters from her. Instructions. How to poison the mead. But she never signed them. There's no seal. Will that be enough? It'll have to be. We shouldn't delay. Time to gather the Jarls. Sofia buktatja végül is totálisan le az anyját, ez az undorító. I've assembled the Jarls in council as you demanded, Ceres on Crate. You claim to know who's behind the slaughter at Caer Trolda. Speak then. The blood of Skellige's sons and daughters. Whose hands does it stain? Berna Bran's. The lass is mad. Do you think anyone will believe you? You had them serve poison mead to the berserkers. I beg your pardon. The servants of Caer Trolda are not mine to command.
'Twas your father who called for the feast, who assembled the guests. There's reason in these words. Have you any proof to confirm your accusation? I've better. I've a witness. Arnvald. Ceres speaks true. Burner commanded me to poison the maid when Ceres and the Witcher descended into the cellars. You betrayed us. The clan that took you in. Good man. He's a servant to Ancrete, a lackey. He will say what they command him to say. He would lie for them even were he to pay for it with his head. Burner speaks true. Arnvald has served at Caer Trollder ever since I remember. Loyally, like a dog. Van bizonyíték. Got one more piece of evidence. A letter from Berna to Arnvald, instructing him how to spike the mead. It lacks my signature. It lacks my seal. But perfume soaked through the parchment. A very strong scent, you know. Still to be sensed. Is this your proof, lass? Is this what you call evidence of my supposed treason? Don't make me laugh. Berna's right, Ceres. 'Tis all precious little proof of her wrongdoing. Alas, your brother Hjalmar also has not presented anything that could clear your family's name. We've but one path left to us. Holger, Lugos, it's time we quit this damn castle. Come, we must decide what punishment Clan Ancrete will face. Nagy hibát követtek el. You're making a big mistake. Silence, wanderer. Wait! Mother, you bade me to leave the hall before the feast. Why? Son, not now. Ilyen fiad van, minek kell neked ellenség? How did you know? How? You stand silent. You gave Ceres no credence. Gave the Witcher no credence. But you must give credence to a son who accuses his own mother. The massacre was her doing. She shamed herself, me, the family, the clan. Svanrige, I did it for you. Only for you. You admit to this deed. As the eldest of the Jarls, I cleanse the name of Clan Ancrete, and you, Berna Bran, I sentence to death. You will be chained to a rock to perish of hunger and thirst, and sea fowl will peck apart your remains. Ez szép volt, Getsy. Berna had a lust for power, I knew this. But so strong as to commit such a crime. What about Svanrige? What's his fate? Ez volt a He loses vérbeli his home, his name, trónok his honor. fosás He'll choose intrikája. exile or death. But enough. Whatever comes, we must endure. I thank you, Geralt. Again. No need. Again. I'll not take any more of this modesty. This is a land of heroes. Let this remind you of that. And now, I must ride for Gedinate, for the Jarl's Council. Time to pick a king. What do you think? Who'll get the nod? Come with me, see for yourself. All may listen to our deliberations. I do have a horse in the race. Can't refuse, to be honest. As I thought. Well, Az épül pottyant a mesék, csak az épül pottyant halál, basz meg. Geci. we're just in time. They've already started.
ago, we gave King Bran back to the sea. Today, our mourning ends. Today, by the grace of the gods and the clans, a new ruler takes the crown. Let us swear her fealty. I know some would see Buzi another lugos, in még my volt szét kell place. ütnöm. I thank Emerionnal those kell who stood beszélni at my előtte. side. Here, beneath the sacred oak, I pledge to be a good queen to the ones and the others. I want peace and prosperity to reign in Skelige. And I count on you to help me fulfill that dream. Ceres! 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 Congratulations. You'll make a great queen. Thank you. Wouldn't be here if it weren't for you. Got a delicate matter I wanted to bring up. Need your help. What is it? Crocs mentioned Ciri to you. He must have. Have you found her? Not yet, but I'm close. Problem is, as soon as I get to her, the Wild Hunt will probably be able to locate us, quickly. So I'll want to take her to Kaer Morhen. Battle the hunt there. I'm looking for allies. I can't leave the Isles now. It's impossible. What I can do is give you my best warrior. Hjalmar. Think you'll be willing? I'm sure of it. In fact, I think he'll be overjoyed. Come on, you know him. Yeah, guess I do. Thanks. No doubt he'll be valiant. I hope he proves useful too. Good luck. Ez király volt. Na. Jó, bazd! Kitörni nyakád, biff. Witcher! Oi! Step over here! Nem. Az a baj, hogy köcsök vesztett az a druid. Oi! Step over here! Szobd le magad. To battle shoulder to shoulder with a Witcher. Hjalmar. Uncrate. Bazd meg itt áll. You alright? So. Anyway you cut it, I was bested by a wench. Not just any wench. Aye, true. Suppose if it had to be so, I'm glad it was Ceres. Not even a little proud of her? Come on, admit it. A bit, aye. She's the blood of me blood, bone of me bone. But don't tell her I said so. Liable to puff out her chest. Which would do her good now I think about it. Hát igen, nagyobb csöcs az tényleg jobb lenne. We showed Lugos. That's most important. Did you see that rage grip him? I thought he'd burst. Yeah, surprised to see him in that much of a huff, actually. Our clans have been butting heads, chests, bellies forever. It's the lay of the land. The Wild Hunt's preparing to attack Kaer Morhen. Could use your help. Raids at the gate of your Witcher stronghold. You're a friend of the clan. I cannot refuse Nem egyszer you. megkértelek, bazd meg. What's more, no one Crate's ever stood in battle such a foe. Ugyanazt mondja, I'll leave at once. De egy rossz NPC. Won't forget this.
Meg kéne ölni ezt a buzi lugostot valahogy. Látod? Küldetése. Hát, ezek szerint nem tudok ingyen, mert kurva életben. Túl elébb szóltam. Hát itt van egy pár. Nagyon sok quest sikerült, hát így. Hát igen. Őt teribe szartam. Emeriont kéne megtalálni. Good has been wrought. The goddess chose her. A weak lass, not more. She'll hide her vagabond. There'll be no glory, there'll be no loot. Igen, vissza kell menni ezért. Nézzük meg valamit. Várját, nem is olyan rossz helyre jöttem. Oj! Takarodj már innen. Kell lenni a táblácskának onnan. Totálisan ellenkező irányba. Nem baj, megértem. Nem, itt is kell lenni talán. Gyász, hova ugrok, az bazd meg. Ez az, itt van. Kecsege. Na, végre felfedeztem. Gyerünk egy Novigrádba. Pop kapujához. Egy quest még izgatja a fantáziámat. Yennefer and the Witchers managed to do it. The ugliest man alive revealed himself to be not man, but elf, and an elven sage at that. Avalach, for this was his name, was the elven mage who had helped Ciri flee the hunt, then hidden her away on the Isle of Mists. Szivart majd elszívunk nem sokára tekintem. Tiamat emlékére. Ezért megérte bérletet venni. Kurva maraton. Ah! Witcher! Where you going? Another drifter in Temeria. See his mug. To your son, just. May he take after his father. Got a minute? For you, my friend, always. Molly üdvözöl. Ran into Molly. She says hello. Molly? Which Molly? One you promised to show your butterfly collection to. Ah, yes. Now I remember. Butterfly collection? You of all people could stand to be a little more inventive. Molly didn't need inventive. She needed attentive. Average, run-of-the-mill girl. But give her a smile.
notice her shoes, let her chat about them a bit. And she turned into a wellspring of passion. Tényleg akarsz egy portrét erről? Got a portrait of Hierarch Himmelford I'm willing to part with. Want it? Yes! Those halfling painters. This one of theirs? Wonderful. I put this up at the Rosemary and Thyme. It'll make those temple guard inspections so much easier. See you, Dandelion. I know some frown upon you, but to me... Megnézem poénból, hogy akkor ő megvan-e még. Szerintem nem lesz meg. Még kirakadtam volna a házamba, és de fasznak kellene a buzipapnak a kép. Ja. Újra fel kell tenni a kérdést. Trancsíra. Ez az. Got a minute? For you, my friend, I'll... Árvas. See you, Dandelion. Akkor tegyük ki. Fasznak kell korsó. Bazd meg. Damn nice. Shouldn't let that refuse into tavern with ordinary folk. Mug like that won't get Where you you going? Got to be elegant like me. Tündécske. Ja, Skelige. Nézzük a Kárt Roldét. The curse that held Uma proved hard to lift, but Yennefer and the Witchers managed to do it. The ugliest man alive revealed himself to be not man, but elf, and an elven sage at that. Avalach, for this was his name, was the elven mage who had helped Ciri flee the hunt, then hidden her away on the Isle of Mists. Mist. Tényleg bőrszíjakat kell venni, ha itt vagyunk. What's this? What's this? So you're back. Craft something. Ezt kérdezed a Rakónia. Vért. Kell nekem. Igen. És bőrdarabok. Ez mi? Nem. Ilyen sokba került a izébe, hasz meg. Hűha! Hát tizenvalahány ezerről leugrott 4000 aranyos semmi. Baszódja, nem is néztem, hogy mi mennyibe kerül. Bazd meg az anyám. They smear your ass with honey yet. Best blade's not worth shite if a... Ősz a picsádon, bátyja. Wanted to talk. Your daughter. First woman to rule Skelige. She'll be a good queen. Knows what she wants. Mégis lenéztétek, so what does she want? To unite all of Skelige's clans.
A difficult task. No one has ever managed it. But Ceres is stubborn. Thinking long term, then. Think she'll succeed? She's got a powerful ally. In me. The massacre during the feast. Know anything new? Thanks to you and Ceres, we know who's responsible. It's enough for me. Not gonna try to capture the berserkers? They were but tools, Wolf. I'd rather sever the hand that wields the sword than merely break steel. What's meg? What's new in Skelige? Of late, look seaward and you'll see their sun on a sail, staring right back. We've yet to capture any of their crew, but only a fool wouldn't know they're planning something. Csába. See ya, Crack. Na mindegy. Akkor lehet, hogy ez még nem is most kezdődik az a rész, nem most írhatom ki most, mert hogy kurvára ki akarom. Még mindig sikerült kinyírnom. Well, my dad's off fighting the black ones. Na, itt akkor elmentjük. Szerintem korán szóltam, Emerionnak az itt a baj. Egy olyan megérzése. Na, majd legközelebb folytatjuk.